Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a borderline-ok pozitívumai. Különféle mentális zavarokkal kapcsolatos beszélgetések gyakran a zavarok negatív aspektusaira összpontosítanak, és sokszor háttérbe szorulnak azok a pozitív tulajdonságok, amelyek egyes mentális egészségi állapotokkal együtt járhatnak. Bár azt is tudjuk, hogy legyen valakinek bármilyen mentális zavara, betegsége, ha ez kezeletlen, akkor sok esetben élhetetlen környezetet teremt maga körül. Borderline-oknak számos pozitív tulajdonságaik vannak. Először is ott van náluk az empátia és az érzékenység. Ők gyakran erősebben reagálnak a környezetük és mások érzelmi állapotára, bár ez a hiperérzékenység sötétebb időszakokban ez valóban problémákat okozhat, például dührohamokat, vagy feszült kapcsolatoknak a kialakulását. Pozitív oldaláról nézve a borderline-ok mindenképpen elmondható, hogy nagyobb empátiával rendelkeznek, képesek érzékelni, hogy mások mit éreznek, át tudják ezt érezni, talán sokszor túlságosan is nagyon jó képességeik vannak ezen a területen. Ez a fokozott empátiás érzékenységük pedig nagyon hasznos lehet az interpersonális kapcsolataikban, hiszen az ilyen személyek hajlamosabbak észrevenni mások érzelmi szükségleteit, és reagálni is rájuk, ami egy személyközi kapcsolatban egy különleges érzést adhat a körülöttük lévő embereknek. Borderline-oknál meg lehet említeni a rugalmasságot, bár a borderline személyiségzavarban szenvedő személyek azok gyakran tapasztalják az identitásuk és az érdeklődési köreik gyors változását, tehát hajlamosak mindenbe belekezdeni, aztán sok esetben megfigyelhető, hogy amibe belekezdtek, azt nagyon rövid idő alatt meg is unják. Ez a folyamatos változás, ha nem is mindig zökkenőmentes, de viszont előnyösen is határozhatja meg őket, mert általában nyitottabbak az új élmények és az új különféle tevékenységeknek a kipróbálására. Mivel a borderline-ok azok nem ragaszkodnak rigid módon az előre meghatározott terveikhez vagy szokásaikhoz, könnyebben alkalmazkodnak a változó körülményekhez, és hajlandóak új dolgokat kipróbálni. Ez a rugalmasságuk pedig segíthet nekik abban, hogy könnyebben beleilleszkedjenek különböző társas helyzetekbe, gyorsabban alkalmazkodjanak új különféle kihívásokhoz az életükben. Következő, amit fontos megemlíteni a borderline-oknál, mint előny, bátorság és kockázatvállalás, impulzív természetükből fakadóan hajlamosak bátor döntéseket hozni, amelyek pozitív eredményekhez vezethetnek, bár igen, az impulzivitás az gyakran negatív következményekkel jár, megfigyelhető a borderline-oknál különféle szenvedélyi betegségek, felelőtlen szexuális kapcsolatok, megfigyelhető náluk vásárlásmánia, kockázatos autóvezetés, tehát sok mindent lehetne még ide mondani, viszont van olyan aspektusa is ezeknek, tehát az impulzivitásnak, amikor a gyors döntések és a kockázatvállalás az bizony előnyökkel járhat. Például nagyon jól tudják ezt kamatoztatni az üzleti életben, bizonyos helyzetekben egy gyors döntéshozatal az kulcsfontosságú lehet, és a borderline-ok azok képesek lehetnek olyan kockázatokat vállalni, amelyek a hosszú távú előnyökhöz vezetnek. Magasan funkcionáló borderline-ok azok valóban nagy sikereket tudnak elérni az életük szakmai területén. Borderline-oknál következő pontunk az érzelmi tudatosság, tehát sok borderline az tisztában van saját magával. Tehát tudja, hogy sokszor nem tudja szabályozni az érzelmeit, kibírhatatlan, tehát van önreflexiójuk, így szüntelenül keresik a megoldásokat az életükben. Tehát a borderline-oknál meg lehet figyelni, hogy ők a változáson vannak, terápiára járnak, sok energiát fektetnek abba, hogy változást tudjanak elérni. Természetesen nem minden borderline-ra igaz, de nagyon sokra ez igaz. Tehát ők egyfajta mély önismerettel rendelkeznek, mivel folyamatosan próbálják megérteni a saját érzelmeiket és a reakcióikat, hogy adott szituációra miért ezt a reakciót adják, amiatt. Tehát ez a folyamatos önreflexió, ez segített abban, hogy jobban megismerjék a saját szükségleteiket, a céljaikat, ez pedig hosszú távon hozzájárulhat a személyes fejlődéshez. Következő pontunk a kreativitás és az innovativitás. Borderline-oknál megfigyelhető, hogy gyakran rendelkeznek ők egy magas szintű kreativitással és innovativitással. Az az érzelmi intenzivitás, amellyel tapasztalataikat élik meg, az nagyon is inspiráló lehet, és egyfajta lehetőséget adhat arra, hogy a művészeti vagy kreatív területeken kiteljesedjenek. Számos művész, zenész, író,
szenvedett borderline személyiségzavarban, és munkájuk gyakran tükrözi ezt az érzelmi mélységet. Tehát sok borderline az rendkívül kreatív, számos területen nagyon sok borderline van, de említettem zenészek, írók, színészek, festők. Menjünk a következőre. Erős moralitás és igazságérzet. Hát a borderline-ok azok rendelkeznek egy ilyen nagyon erős moralitással és igazságérzettel, tehát hajlamosak nagyon is érzékenyek lenni a környezetük különféle igazságtalanságaira, és gyakran készek kiállni az igazságért. Tehát mondhatni azt, hogy a borderline az képes tűzbe is menni a szeretteikért, és végsőkig védelmezni egy adott személyt. Ez a tulajdonság, ez pedig azt teszi lehetővé számukra, hogy támogatást nyújtsanak másoknak, és pozitív változásokat hozzanak létre a kis közösségükben, mivel az igazságérzete egy borderline-nak azt lehet mondani, hogy az határtalan. Menjünk a következőre. Hűség és mély kapcsolatok. Bár a borderline-ok, mint tudjuk, hát a kapcsolataik azok hát gyakran kihívásokkal teliek, viszont azt is meg kell említeni, hogy sokan közülük rendkívül hűségesek és elkötelezettek számukra fontos emberek iránt, tehát ne feledjük, hogy a borderline személyiségzavar és egy spektrumzavar, tehát nem mindegy, hogy valaki hol helyezkedik el a spektrumon. Borderline-ok gyakran nagyon mély és nagyon tartalmas kapcsolatokat építenek ki, és erős érzelmi támogatást nyújtanak a szeretteiknek. Amiről még itt szeretnék beszélni egy kicsit, ez a holisztikus megközelítés, tehát fontos, hogy ne csak a borderline személyiségzavar negatív aspektusait nézzük, hanem próbáljunk meg egy holisztikus képet alkotni erről az egész állapotról. Ez nem csak a borderline-okra igaz természetesen, hanem minden egyes mentális zavarra, minden egyes mentális betegségre. A személyiségzavaroknak a kezelése azért nem csak arról szól, hogy azonosítjuk a problémákat, hanem arról is szól, hogy a pozitív tulajdonságokat egy adott személynél ezt hogyan lehet kiaknázni a kezelés során, és erre helyezni a fókuszt. Ennyit erről a témáról. Köszönöm a figyelmet, remélem így érthető volt, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot. Csatornámon nagyon sok videó van, már közel 400 lett, valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét, köszönöm a figyelmet!